Dicsértessék a Jézus Krisztus áldott, szép napot kívánok mindenkinek. Ma is ünnepünk egy szentet. A kis szentet, akit Lisieux-i Teréznek hívnak. Ez az evangéliumos szakasz talán furcsa az ő életével kapcsolatban, de hogy olvassuk, egyre jobban megértjük, mennyire élte azt. Mielőtt elolvasnánk, kérjük a Szent Lelket. Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében, amen. Jöjj, Teremtő Szentlélek! Alakíts bennünket igaz szót, hogy amit kimondunk, az isteni szó legyen. Amen. Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében, amen. Olvasom a Lukács evangélium a 10. fejezet 13-tól 16-ig. Jaj neked, Korozain! Jaj neked, Betszajda! Mert ha Tírusban és Szidonban történtek volna a bennetek végbe ment csodák, már régen zsákban és hamuban ülve tartottatok volna bűnbánatot. De Tírusnak és Szidonnak könnyebb lesz a sorsa az ítéleten, mint nektek. És te, Kafarnaum, vajon az égig fogsz emelkedni? Az alvilágba süllyedsz. Aki titeket hallgat, engem hallgat. És aki titeket megvet, engem vet meg. Aki pedig engem megvet, azt veti meg, aki engem küldött. Ezek az evangélium igéi. Áldunk téged, Krisztus! Vannak szavak, Korozain, Betszajda, olyan városok, ahol zsidók éltek, és Jézus tanított. Sok csodát tett. És egy másik két város is emlegett, Tíruszt és Szidont, ahol már nem feltétlenül zsidók éltek, diaszporában előfordultak, és mégis nagyobb hitet talált időnként köztük Jézus. És éppen, mint egy példának hozza elő a zsidók számára. Ugyanakkor Kafarnaum, ahol Jézus a legtöbbet tartózkodott, itt volt Péter háza, rengeteg csodával, eseménnyel. És micsoda fenyegető az ő szava, mert nem fogadták el Istent. Ugyanakkor, aki titeket hallgat, engem hallgat, és aki titeket megvet, engem vet meg. Kire vonatkozik ez? A tanítványaira. Azokra a tanítványokra, akik viszont hittek benne, akiknek az élete és a szavai egybevágnak Jézussal. Ilyenek a szentek. És ilyen kis Szent Teréz, aki egy nagyon egyszerű szent volt Franciaországban, élt és 1873. január 2-án született. Olyan hívő családból, ahol mind a négy másik nővére, aki felnőttként megérte a napvilágot, mind szerzetes lett. A két szülőt is boldoggá avatták. Hiszen Teréz már 13 éves korában azt élte meg, hogy az Isten szeretete oly mértékben eltölti, hogy szeretne szerzetes lenni. De nem léphet be, hiszen még csak 13 éves, és ezért az édesapja segítségével elmegy Rómába 14 évesen, hogy kérvényezze a pápától, hogy beléphessen. Kicselezte az őröket, és a pápa elé vetette magát, ezt kérte. És a pápa hát nem tudott sok mindent az ő életéről, kitérő választ adott, de egy év múlva megkapta a lehetőséget, és így belépett a Kármelbe 15 évesen, és 17 évesen már fogadalmat is tehetett. Miért? Mert eltöltötte Isten szeretete. Azt lehet mondani, biztos egyszerű és boldog élete volt. Ezzel együtt nagyon sok betegséget hordozott, tüdőbaja volt. Lelkében olyan megpróbáltatásokat élt meg, hogy nem érezte Isten jelenlétét, sőt a hitetlenség lett bizonyos mértékig az ő életében erős, és küzdött a hittel, pedig korábban nagyon tapasztalta Isten szeretetét. Sokszor tapasztaljuk ezt mi keresztények, hogy valami módon próbára vagyunk téve, de a próbában nyilvánul meg
az, hogy ki mi mellett, ki mi mellett dönt, és valóban kiszentelés volt az a személy, aki azt mondta, hogy én nem vagyok tudós, nem vagyok nagyon híres bölcs. Mi is az én küldetésem? Anyámnak, az egyháznak szívében én leszek a szeretet. És ez a kis utat találta meg. Minden apróságban kereste, hogy hogyan tud jobban szeretni. Ez volt a titka. És érdekes módon az ő élete példa lett sokak számára. Mondhatni, hogy minden templomban megtalálható az ő egyszerű szobra, rózsákkal. Tehát azt mondta, hogy ha én meghalok, akkor rózsa elsőt fogok bocsájtani mások számára, és tapasztalhatják Isten segítségével az ő szeretetét, és az enyémet is. Ezért sokan kérjük az ő közbenjárását. Amikor meghalt, akkor mosollyal halt meg. Bár korábban sokat szenvedett, és ez a két szó hagyta el a száját, Istenem, szeretlek. Az életünk erről szól, hogy megtanuljunk szeretni, és eközben szenté válhatunk. Ez az elhívásunk, szenté lenni. És ekkor igaz lesz a szó, aki titeket hallgat, engem hallgat, és aki titeket megvet, engem vet meg. És azt merem mondani, hogy ez a mondat, amit ide kiírtam, aki nem hallgatja, megveti. Mit? Jézus üzenetét. És a Jézus üzenete rajtunk keresztül sugárzik. Isten szava, mi lehetünk. Ez a küldetésünk. Sokszor keressük, hogy miért is élek a Földön. És igen, nekünk, Krisztus tanúinak egy elhívásunk van. Maga láthatóvá legyen az Isten rajtunk keresztül. És minket is el lehet utasítani, vagy el lehet fogadni. Előfordulhat, hogy nem éljük ezt a küldetést. Akkor jogos, hogyha elutasítanak. De a Krisztusban élünk, az ő lelke sugárzik belőlünk, akkor igen, igaz, aki nem hallgatja, megveti. És ezért nekünk ezt a szót kell átadni másoknak. Jézus nagyon bízik bennünk. Egyé válik velünk. Mert azt mondja, aki titeket hallgat, engem hallgat. Tudunk így beszélni? Tudunk így élni? Hogy Jézust hallják, értsék rajtunk keresztül? Ha még nem, kérjük Jézust, küldje el lelkét, hogy ezt éljük, és cselekedjük. Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében, amen. Jöjj, Szentlélek, Úristen! Valóban kicsik vagyunk, de még nem elég kicsik ahhoz, hogy a Te szavadat tudjuk sugározni másoknak. Ezért add nekünk az alázat kegyelmét, ahogy megadtad kis Szent Teréznek. Hogy elismerve, hogy kicsi, mi is járjunk a keskeny úton. És Jézusban élve hirdethessük, Istenem, szeretlek. Amen. Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Amen.